de tudjuk, hogy mennyire föl voltak készülve a közgazdászok, és gyakorlatilag azóta ez a lefelé tartó spirál, ez folyamatosan mélyül, megy lefelé. Ha ezt nem értjük meg, hogy ez mekkora nagy probléma, tehát az önhit, a nyugati világnak az önhite és a valóság közötti mélyülő szakadék, akkor nem tudjuk ezt az egészet megragadni. És ez a vita szerintem ezért fontos, mert ha valóban egy új korszaknak a határán vagyunk, akkor valószínűleg át kéne fogalmaznunk. Új fogalmakat kéne találni, új komplexebb módon kéne gondolkozni ezekről a dolgokról, hiszen a tendenciák azt mutatják, hogy a demokrácia népszerűbb, mint bármikor, egyre több ország akar demokratikussá válni, akiket mi lekezelve még most is halljuk ezeket, hogy a ide érkező ázsiai hordák, stb. Elfelejtjük, hogy volt egy arab tavasz, és így tovább. Hogy a demokráciáról egész máshol gondolkozok ma már Amerikában, mint 20 évvel ezelőtt, mert a sok terápia atya, a Jeffrey Sachs ott New York City-ben marxista forradalmi szlogenekkel biztatja a fiatalokat arra, hogy forradalmat kell csinálni, és hogy ami Amerikában van, az nem demokrácia. Hát azt mondja, ugyanez, a többség alá van vetve egy 1%-os kisebbségnek, ez is egy megközelítése annak a probléma halmaznak, amiben élünk. Na most az Európai Unió nagy ígéretét, az európai álmat elsöpörte. Az euróválság Görögországgal szembeni föllépése Németországnak, akár is nézzük, ez egy antidemokratikus folyamat sorozat volt, amikor Németország azt gondolja, hogy az egyik demokrácia, hogy eldönti egy másik demokrácia sorsát. Függetlenül attól, hogy az emberek ott esetleg korruptabbak vagy lustábbak. Előjönnek klisék, tulajdonképpen a nagy probléma, hogy visszacsúszunk a nagy ígéretből, hogy létezhet globális demokrácia, létezhet európai demokrácia nemzetállamok fölötti szinten. Ez összeomlik ez a hit nagyon gyorsan, és visszacsúszunk a nemzetállam paradigmába, aminek a fő problémája az, hogy borzasztóan képmutató az az egyenlőség ideál, amit sugall, mert a legerősebb vagy a legerősebbek egyszerűen dominálják a politikai szenáriókat. És akkor ott vagyunk annál a problémánál, ami mindig is uralta Európát, hogy a német kérdés az német kérdés marad, Németország túl nagy Európának és túl kicsi a világnak, és itt lett mellett egy amerikai kérdés, mert Amerika nem tudja megvalósítani az új világrendet, egy új világrendetlenséget hoz létre, gazdaságilag és katonailag nem elég erős ahhoz, hogy egy ilyen világrendet uraljon, képes lebombázni országokat, de nem tud békét teremteni. Ehhez szövetségeseket keres, a szövetségesei nem elég erősek, nem eléggé vonakodnak, és egymással is tusakodnak. Ebben a komplex helyzetben azt gondolom, hogy újra kéne értelmezni mindazokat a fogalmakat, amikkel dolgozunk, nemzetállam, demokrácia, és így tovább. Viszont nagyon óvnék attól, hogy egy eurocentrizmusba süllyedjünk vissza, és a idejövő menekültekről úgy gondolkozunk, mint akik itt fölborítják a mi szép világunkat, de kicsit komplexebben kellene ezt talán megközelíteni. Az elmúlt 500 évet összességében kéne nézni, hogy európai hatalmak voltak olyan kedvesek, elvándoroltak Afrikába, Ázsiába, de teremtettek bizonyos helyzeteket, aminek ma is következményei vannak. Ezeket talán érdemes volna a politikatudománynak és a szociológiának konszinerálni. Erre biztatnám magunkat. Köszönöm szépen! Köszönjük szépen! Nagyon örülök, hogy Miszlévec Ferenc behozta a vitába az Európa kérdés, hiszen a konferencia alcíme az, hogy az európai identitás válsága, de ennek a részleteiben már egészen biztos, hogy nem fogunk tudni belemenni, hiszen ebből a panelből 4 perc van hátra, de én azért 2 meg 2 nem mindig 4 alapon szeretnék mindenkinek 2 percet adni a reagálásra. Köszönöm, én akkor nem fogok mindenre reagálni, hogy maradjon is Ivánnak, mert a 2 perc az mindenre kevés. Tehát Varga Csaba hozzászólására reagálnék először. Én egy nagy ellentmondást látok abban, amit mondott, hogy azzal kezdte, hogy tulajdonképpen már a liberalizmusnak nincs is létjogosultsága, ez egy feudalizmus elleni dolog, ennek már nincs is modern irodalma, ez már nincs is jelen. Majd nem sokkal utána arról beszélt, hogy milyen módon befolyásolja a zeitgeistot, és hogy van jelen, és hogy milyen komoly, és hát ha jól értettem, akkor káros vagy negatív hatást gyakorol a társadalomra. Most ha nincs, akkor hogyan gyakorol negatív hatást? Én úgy gondolom, hogy ez a fajta állításnak mind a két eleme hamis.
téves. Először is van liberalizmus ma is, méghozzá én nem vagyok nagy jogtudós, de én úgy láttam, hogy a jogterületén is nagyon éles viták vannak, például a személyiségjogok terén, adatvédelem terén, liberális és konzervatív jogtudósok között. Én nem úgy láttam, hogy ön mondja, hogy nincs jogirodalom. Hát filozófiában, politikában pedig abszolút jelen van, és nagyon releváns a liberális álláspont. John Rawls-tól Robert Nozickig hány nevet mondja? Igen, de ez akkor minden ideológiára igaz, hogy a 19. századi változata nem azonos a maival. Így egyetértek, természetesen. Bár én magam egy konvencionális, kontinentális liberális vagyok, és én azt gondolom, hogy nagyon sok eleme annak ma is érvényes, amit mondtak, de tényleg igaz, hogy a irodalomnak ez a része modern. Tehát én ezzel nem, semmiképpen nem tudok egyetérteni. Most a Zeitgeist. Hát ott elmondtam világosan, és azt hiszem, hogy ez teljesen egyértelmű, hogy ez, amit ma liberális rendnek nevezünk, ez nem liberális. Ez egy szinkretikus dolog, ami most van a nyugati világban. Ezt úgy hívjuk, hogy liberális, mert a gyökereiben liberális, de ebben mindenféle komponens van. Tehát ezt nem lehet liberálisnak nevezni, illetve lehet, csak azért azt gondolom, hogy aki ezt ismeri és eszmetörténetileg elemzi, ez tudja, hogy ez nem liberális, ebben sok minden van. Részben liberális. És ugye ez az anekdotikus elem is, hogy valaki azt mondta ott azon az úton, hogy hogyan, hát megmondom, hogy nekem ez egy ilyen összeesküvés elméleti dolognak tűnik. Biztos, hogy van ilyen? Én nem azt mondom kétségbe, hogy nem mondta ez az ember. Na de hát ki volt ez? Hát ő határozza meg azt, hogy mi történik a világban. Nem gondolom. Még azt sem gondolom, hogy az amerikai legfelsőbb bíróság határozza meg, bár az olyan sok minden meghatároz, és az valóban azt liberálisnak szokták nevezni, az most nem nyitom meg a vitának azt a részét, hogy szerintem az amerikai liberalizmus, amit úgy neveznek, az igazából nem az, az egy ilyen szociálliberalizmus, az más, de nagyon messzire mennénk. Akkor itt ezt le is zárom, és ha van még egy pillanatom, akkor itt arra a kérdésre, amit itt ázsiai hordák, stb. Én azért nagyon a miszületszeri hozzászólásával értek egyet, ezt ne így közelítsük meg. Ugyanakkor pedig azt is látni kell, hogy ez egy nagyon nagy kihívás a liberális értékek szempontjából. Tehát már látjuk azokat a következményeit a bevándorlás, nem a mostaniaknak, hanem a korábban beérkezőknek, amik nagyon veszélyesen korlátozzák a szólásszabadság kérdését például. Gondoljunk csak a Charlie Hebdo vagy a Mohamed karikatúrák ügyére. Tehát az, amikor komolyan vita folyik arról, hogy lehet-e Mohamedet gúnyolni, miközben senki nem vitatja, hogy lehet-e Jézus Krisztust, vagy Buddhát, vagy bárki mást gúnyolni karikatúrákban, akkor ez azt jelenti, hogy ami mindennapi életünkre is hatást gyakorol, és a szabadságainkat korlátozza. Ez az, ami szerintem liberális szempontból megengedhetetlen. Tehát, hogyha ugyan Gyuri azt mondta, hogy nincs szakroszanktum, ne szakralizáljunk semmit, de én úgy gondolom, hogy a szólásszabadság azért az egyik olyan érték, amit mégiscsak alapértéknek tekintünk, a szabadságok alapszabadságának. Ha ezt korlátozza a bevándor, ezt nem korlátozhatja. Nekik azt kell elfogadniuk, erről egyébként írtam egy cikket, lehet, hogy többen ismerik a multikulturalizmus és a bevándorlás ügyéről. Azt kell elfogadniuk, hogy ide jönnek, akkor itt vannak szabályok. Az lakhat itt, aki ezeket a szabályokat elfogadja, és ebben a szabályokban bizony a szólásszabadság klasszikus értelmezése az én értelmezésem szerint beletartozik. Köszönöm szépen. Engedjék meg, hogy akkor én ismét, mint ilyen földhöz ragadt néhai közigazgatási vezetőként dologról szóljak. Folytassam azt, amit a Feri mondott, de nem a reménykedés hangján, hanem a valószínűséget nyomatékosítva. Jelenleg látva azokat a folyamatokat, amelyek Európában és az Európai Unióban zajlanak, amiről itt nagy viták vannak, bizony én azt látom, hogy amikor a nemzetbiztonság érdeke és az emberi jogok egymással szembe kerülnek, akkor sajnos az emberi jogok megszorítása következik, mert a nemzetbiztonsági érdek az az életet menti bizonyos helyzetekben. Tehát bizony a rendőrség szerepe meg fog nőni, a határőrség szerepe meg fog nőni, a fegyveres testületek szerepe meg fog nőni, és ez az emberi jogok és az egyetemes szabadságjogok rovására fog megtörténni Európában. Minden tendencia ezt mutatja, és úgy tűnik, hogy a jelenlegi európai térképen ez elkerülhetetlen. Ez bizonyos értelemben a liberális értékek vereségével fog járni. És van egy másik elem, amit még szeretném, hogyha majd egyszer végig gondolnánk, ez pedig a nemzetközi rendszer.
a nemzetközi szervezetek egymáshoz való viszonya, és az az értékrend, amelyet ezek a nemzetközi szervezetek, akit említettem, ENSZ, EBSZ, Európa Tanács, Európai Unió és így tovább, ezek alapértékként vallanak, és amelyek a fundamentumát képezték, vagy képezik még ma ezeknek a nemzetközi szervezeteknek. Ezeknek a nemzetközi szervezeteknek a mai világrendben a hatékonysága csökken. És azzal kell szembenézni, hogy mi van akkor, hogyha ezeknek a hatékonysága folyamatosan csökken, mert bizonyos erők ugye erodálják ezeknek a nemzetközi szervezeteknek a hatékonyságát, mert az az értékrend, amin ez alakult, azaz annak az értékrendnek a pozíciója gyengül. És az az igazi óriási nagy veszély, ha úgy tetszik, akkor az emberiség számára is. Köszönöm szépen, megkérem Csökön professzor urat, hogy zárja le a vitát. Lezárni nagyon könnyű lenne, de szeretnék még egy pár szót szólni. Nem fogok minden felvetett kérdésre választ adni, nem is tudok mindenre választ adni, de elsősorban a politika kiszervezéséről szeretnék valamit mondani, hogy igazából ez egy viszonylag új folyamat, hogy egyes dolgokat a politikai vitán kívül helyezi a rendszer, és megpróbáljuk jogi alapon, vagy más alapon megoldani. De most ez szerintem végső soron veszélyes, mert depolitizál dolgokat. És amit Varga Csaba mondott, az nagyon érdekes, ez, hogy a nemzeteket el kell pusztítani. Ez az amerikai, akit itt idézett. Most ez már nagyon közel áll Khrushchev, már több volt, mint elvélet, de 59-ben Khrushchevnek volt ez a beszéde, hogy a nemzetek el fognak tűnni, mert igazából lesz egy ilyen általános, először szovjet, aztán egy ilyen világra szóló emberi identitás. De most én azt látom magasfokú iróniát ebben, hogy az amerikaiaknak is van egy nemzeti identitásuk, amit ők tagadnak. Már csak abból kiindulva, hogy a nyelvnek is van egy ilyen különleges, partikuláris üzenete. Az a nyelv, amit ők beszélnek, teljesen más, nagy rész más, mint az az angol, amit én beszélek. És erről szeretnék egy történetet mesélni. Régen volt, 60-as években talán, valami összejövetelen, elkezdtem beszélgetni valakivel, aki angliai angolt beszélt. És aztán mondta, hogy egyébként ő ember amerikai. És ott állt mellette két más amerikai, azt mondta, hogy mi van veled, hogy te elvesztetted az akcentusodat? Tehát egy amerikai szempontból nézve az illető nem lehet amerikai, ha ő nem beszél amerikaiul. Ez már etnikai, az én véleményem szerint. Tehát amikor azt mondják, hogy el akarják pusztítani a nemzeteket, akkor szerintem ennek a rejtett üzenete az, hogy mindenki úgy legyen, úgy éljen, úgy gondolkodjon, mint hogyha amerikai lenne. Most ez nagyon komoly ellenállást vált ki különféle helyekről, Kínáról, Indiáról már volt szó. Egy szó a szélső jobb és a szélső való, tehát az iszlamizációról kapcsolatosan, ezek igazából metaforák. Itt mindig van egy viszonylagosság. Egy szélső jobb oldal az valakinek a szélső jobb oldala. Hol van a közép? Ez egy ilyen szemiotikai megközelítés. Ugyanez állítható a bal oldalról. Tehát ezeket külön kell vizsgálni, hogy mit is jel, és mi a tartalma ezeknek a fogalmaknak. Very largely agree with you. I think there's much more I can really say. Mit szeretsz felé mondani valójában? Szerintem egy nagyon érdekes kérdést vetettél föl, hogy mi az összeomlás elmélete? Mikor mondjuk azt, hogy befellegzett, ennek vége van, ez összeomlott. A maradványok ott vannak, tehát a liminalitás is játszik ebben szerepet. Maradványok úgy tovább élnek, csak hogy mennyire tartjuk ezeket fontosnak. Na most itt azt hiszem, nem lehet, hogy te erre utaltál, hogy a lineáris gondolkodás igazából rossz irányba mutat, de jönnek ezek a váratlan fordulatok, azok a fekete hattyúk, amelyeket már említettem, és nagyon nehéz megmondani, hogy most van-e egyáltalán irány? Tehát amit mi klasszikusan gondoltunk, hogy mi megyünk előre, ez is egy ilyen szemiotikai fogalom, akkor mi a hátra, mi az oldalra?
amikor Obama elnök arról beszél, hogy a történelem rosszul.